Sziasztok, Bak Zoltán vagyok, az Optimál Home megálmodója és egyik tulajdonosa. Jelen pillanatban az egyik termékünk, a Prime Pavilion előtt állunk. Gergő segített nekünk abba, hogy tudjuk promotálni, illetve bemutatni ezt a terméket. Kérlek, Gergő, mondd el, hogy hol vagyunk és mivel foglalkozol. Tokaj egy olyan Mádon van a birtokközpontunk, két termékcsaláddal vagyunk a piacon, az egyik a Holden Túló, a másik a Holdvölgy. Ugye csak mádi termőterületeken gazdálkodunk, történelmi klasszifikált első osztályú területeken, nem a mennyiség, hanem abszolút a minőség van a célkeresztbe helyezve. A Holden Túlnál Tokaj szerethető játékos arcát szeretnénk megmutatni egy prémium köntösbe. Itt van egy száraz, egy gyöngyöző és egy édesbor, egy formabontó kis szilikon címkét kaptak a borok, hogy látványos színekben egy fiatalabb fogyasztóközönséget is meg tudjanak szólítani. A Holdvölgy márkánál egyszerűen törekszünk a tökéletességre. Gergő, annól, amikor beszéltünk, akkor említetted nekem, hogy egy ilyen rendezvényen mennyire egysíkú, mennyire egyhangú megjelenések vannak, és akkor tudtam fejben összerakni, hogy nekünk itt van igazán értéke ennek a megjelenésnek. Kérlek, most, hogy volt alkalmatok promotálni ebből a pavilonból a boraitokat, hogy érzed? Adott ez valami kis plusz nektek? Ugye túl vagyunk már itt a Dunakeszi Fesztiválnak az első napján. Őszintén minket is meglepett a helyi borszeretőknek a lelkesedése, hogy fogadtak bennünket. A második évben vagyunk itt, de az első évhez képest egyértelműen nagyobb lendülettel jöttek és kóstolgatták a borokat. És én úgy gondolom, hogy egy jó bor esetében nem csak a bort kell elkészíteni, hanem ugyanúgy oda kell figyelni a palackra, a címkére, a kapszulára és a kartonra, ahhoz, hogy összességében maga termékként összeálljon és át lehessen adni a fogyasztónak. Legalább annyira fontos az, hogy honnan kínáljuk és hogyan kínáljuk a terméket, és ebben azért óriási segítségünkre volt a ház.